Rég nem láttam, kit úgy szerettem. Nem jött hír, a remény is elhagyott. Éjjel-nappal csak rá gondolok. Ír levelet, drága jó anyám. Vár-e rám még az a barna láb? Vár-e rám, vagy már régen más szeret? Hullassak-e még értek könnyeket? Isten verette barna láb, nem szeretsz, nem vársz-e át? Hűtlen voltál, megcsaltad a szívemet. Édes anyám, én meghalok, mert olyan szerelmes vagyok. Úgy vágyom a csókja után, belehalok, nem bírom tovább. Jaj, de nagyon tudnálak szeretni. Jaj, de nagyon jó lenne veled. Megbabonáz, megbénít a szemed. Menekülni tőled nem lehet. Rabod lettem most már mindörökre. Elraboltad, elloptad a szívem. Egy másikért majd kérlek, ne törd össze. Nincs a földön örök szerelem. Átkozottul boldog tudnék lenni. Veled néhány rögget perc alatt. Menekülni már nem akarok. Átkozottul boldog tudnék lenni. Veled néhány